Szép jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit újra itt a csatornámon. Az előző videóban említett derékfájdalommal kapcsolatos mozgásoknak a kivitelezésében szeretnék segíteni. Ebben az esetben én magam fizikálisan fogom bemutatni ezeknek a mozgásoknak a technikáját. Nagyon sokan szenvedünk akkor, amikor egy alacsonyabban lévő súlyt esetlegesen meg kell emelnünk. Sietünk, nincsen időnk, kapkodunk, fogjuk magunkat, derékból lehajolunk, és utána bizony a kiegyenesedés nagy problémákat okoz. Engedjék meg, hogy a földről való súlynak a felemelését hadd mutassam be szabályosan. Ez esetben nagy szokásunk az, hogy ott van a földön, gyorsan fogom magam, nyújtott térdekkel, lehajolok derékból, és bizony a felegyenesedés pedig hatalmas problémát okoz. Ennek megvan a technikája, alapvetően a földön a súlyt megtaláljuk, akkor lehajolunk hozzá, a combokat vesszük segítségül, megemeljük a súlyt, és hogy megemeljük, a testünkhöz közel rakjuk, hogy esetleg ez is tudjon még valamennyi terhet átvenni maga a deréktájról. A súlyt megemeltük egyenes gerinccel. Ennek a súlynak a letétele ugyanez a folyamattal jár, tehát nem hajolok meg derékból, hanem leengedem magam combból, leteszem a súlyt, és combból vissza fel tudok emelkedni. Következő mozgás, ami nagyon nagy problémát szokott okozni, reggel, mikor felkelünk ugye az ágyból, legtöbbünknek derékfájdalma van. Ez esetben, ha sietünk, megyünk dolgozni, dolgunk van, akkor bizony a zokni vagy a lábbelének a felvétel is esetlegesen problémát jelenthet. Két olyan technikát tudok mutatni, amivel talán lehet könnyíteni ezen a problémán. Az egyik technika az, hogyha nem próbálunk derékból lehajolni ugye maga a cipőnkhez, hanem például letérdelünk, és könnyebben elérjük, és tetszenek látni, hogy lehet egyenesen tartani a gerincet, úgy is elérjük ugye a cipőnket, vagy esetleg megkönnyíti az okni felvételét. Ha ez nem megy, akkor keresnünk kell egy olyan jellegű magaslatot, úgymond a beltérben, ahova a lábunkat fel tudjuk tenni, egy szék, egy kis asztal, vagy esetleg lépcső formájában. Ez esetben a magaslat ugye különböző magassággal bír, ahova úgy érezzük, hogy esetlegesen nekünk megfelel, oda tesszük a lábunkat, egyenes háttal odahajolunk, és mondjuk be tudjuk kötni a cipőnket. A következő példa, ugye nagyon sokan dolgoznak olyan munkahelyen, ahol monoton tartást igényel maga a tevékenységi kör. Ilyen esetben például egy konyhán, ahol nagyon sokat állnak ugye, a dolgozók a pult mögött. Vagy említhetnénk egy gyáregységet, ahol szalagmunkát végeznek az emberek, és ha éppen nem ülő, akkor monoton álló munkát kell végezniük. Ez esetben van egy technika, amivel nagy vonalakban lehet segíteni a deréknak a fájdalmának a csökkentésében. Keresnünk kell egy olyan alátámasztási pontot, amelyet oda tudunk csempészni a kis munkaterületünkre. Két dolog van, ami segíthet. Az egyik, ha időnként vagy felváltva, vagy mindkét kezünkkel megpróbálunk támasztékot keresni, ugye maga a munkapulton, ez esetben is tudunk tehermentesíteni. A másik oldalról pedig ezt a kis tárgyat, ami segít abban, hogy megemeljük az egyik lábunkat. Ez esetben ugye a súlyegység a lent lévő lábra fog terhelődni, tehát maga a lumbális és a csípőrészt tudjuk valamilyen szinten tehermentesíteni. Amikor úgy érezzük, hogy már elfáradt a meglévő oldal, akkor lehet cserélni, tehát a másik irányba is esetlegesen feltenni a lábunkat, és akkor utána a másik oldal lesz egy kicsit terhelve, de maga a derékfájásnak a szintnövekedését azt el tudjuk úgymond odázni. Következő nagyon fontos példa az ülési technika. A derékfájdalommal bíróknak, ha van mód és lehetőség, a nagyon alacsony és nagyon puha ülőalkalmatosságot érdemes kerülni. Be is mutatnék egyet.
Itt van alapvetően egy nagyon kényelmes ülőalkalmatosság, rettentő jól esik belecsüccsenni, sőt, még el is tudom magamat engedni benne. Hát addig nincs is gond, még kényelmesen benne ülök. A probléma akkor kezdődik, amikor megpróbálnék kiszállni. Ugyanis alapvetően itt még segítséget nyújthat a két támaszték, ezzel nincs probléma, mert alapvetően kitolom magam, és akkor ugye fel tudok esetlegesen állni. Ugyanakkor, ami ajánlott, a keményebb ülő alkalmatosságok egyenes háttámlával, ezek megfelelőbbek a célnak, lehet látni, hogy a hátat szép egyenesen tartja, megfelelően behajtott lábtartási szög, és innen a felállás is higgyék el, hogy könnyebb lesz. Ha ilyen eset van, hogy nincsen kartámasz, akkor ha a környezetünkben van egy-két bútordarab, másik szék, vagy asztal, vagy bármi, arra is esetleg támaszkodhatunk, de ha nincsen, akkor van két technika, amivel lehet könnyebben felállást biztosítani saját magunknak. Az egyik az, ha próbálunk kompenzálni, tehát a karokat ugye előre nyújtjuk, veszünk egy kis lendületet, és szépen felhúzzuk magunkat. A másik technika pedig, a combokat használjuk alátámasztásnak, megemeljük magunkat, és ugyancsak sikerül remélhetőleg párhuzamosan felállni. És van még egy érdekesség, ezt nagyon sok esetben észrevettem, egy olyan helyzet, amikor távolabbról kell egy tárgyat elvennünk. Ezt sok esetben próbáljuk úgy megtenni, hogy nyúlunk a tárgy után, és derékból próbálunk kompenzálni, ez nem megfelelő technika. Ha esetleg a tárgy után, amikor nyúlunk, az polcon található, akkor ugye találtunk egy-egy olyan pontot, ahol alá tudunk támasztani, megfogjuk, de akkor sem biztos, hogy elég ahhoz, hogy ne feszítsük túl a derekunkat. ezért érdemes, ha utána nyúlunk a tárgynak, akkor az egyik lábunkat kinyújtani, próbálunk kompenzálni, így tehermentesíteni a derékrészt, és úgy elvenni a tárgyat. Természetesen ezt hajtott lábbal is meg tudjuk tenni, és segít ez is a deréknak a tehermentesítésében. Továbbiakban szeretném bemutatni az autóval kapcsolatos mozgási technikákat, és ez esetben annak a kivitelezését. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnézték az újabb videómat. Jó egészséget kívánok, és további szép napot!